Sziasztok! Én Zoli vagyok, és ez itt a Zöld Pokol. Mindannyiótokat ismét nagyon nagy szeretettel köszöntelek a virtuális Nordschleife nyomvonala mellől. A mai autónk egy kétrészes kis mini sorozat második befejező epizódja, illetve annak a főszereplője, az Alpine A110 modern kori verziója, ez 2017-ből származik, és ez a Premier Edition, vagy Premier Edition, ahogy a művelt francia mondaná, ez az első kiadása ennek a modern változatú A110-nek. Akik figyelemmel követik a Zöld Pokol adásait, és látták a múlt hetit, azok már felkészülhettek, hogy a mai napon ez az autó kerül Zöld Pokol terítékre. Előre bocsájtom, hogy kissé, vagy nem is annyira kissé elfogult leszek ezzel az autóval kapcsolatban a mai részben. Az előzővel is talán az voltam, hiszen azokat a régi autókat mindig is nagyon imádtam, ahogy tudhatjátok. De ez az autó nem csak az én véleményem szerint, hanem nagyon-nagyon sok autószakértő, autós újságíró, autóversenyző szerint is tökéletesen átörökíti a klasszikus A110 minden erényét, amit annak idején megtapasztalhattunk tőle, illetve amivel annak idején gazdagította az autózás és a sportautózás világát is. Az autót egyébként, ezt az autót Anthony Villon, azt hiszem itt kell mondani, formatervező, az Alpine vezető dizájnere készítette, illetve az ő csapata. Dolgozott korábban a Renault-nál, például a szép emlékű Laguna kupét is ő dizájnolta, az egy gyönyörű autó volt szerintem. No de, itt ülünk az A110 pilótafülkéjében, mielőtt megkezdenénk a szokásos mértkörünket, és nézzünk is körül a kabinban. Letisztult, egyszerű, a sportolási céloknak minden mértékben alárendelt, azonban nagyon magas szintű, kényelmi és szórakoztató elektronikai berendezéseket is tartalmazó kabinban tartózkodunk jelenleg. Egy nagyon szép, átgondolt, mívesen megformázott beltér, úgy gondolom, ez a hátsó traktus. Ez egy hátsó középmotoros autó, ellentétben az ős farmotoros jellegével. Itt azért picit előrébb van a meghajtó egység. Nagyon szép minőségi anyagok mindenhol. Itt is találunk azért, ahogy látjuk a középkonzolon, egy kis tabletet, aminek egyébként komolyabb feladata is van, mint hogy a telefonunkat csatlakoztassuk rá, majd ezt megnézzük. Azonban a középkonzolra próbálok, illetve a váltókonzolra ráközelíteni, sajnos teljes mértékben nem sikerül, így itt egy fénykép is róla. Ugyanis amolyan Icarus buszos automata váltó kezelő egység megoldásként, kicsit viccesen, nem előválasztó karja van az automata váltónak, hanem három gomb határozza meg a haladási irányt, illetve az üresben lévő fokozatot. Vannak ugyanis váltófülek a kormánykerék mögött. Az autó egy dupla kuplungos váltóval van felszerelve, így a váltófülek tökéletesen szolgálják a sportolási célokat is. Az, hogy éppen előre meg hátra, vagy hátra megyünk, azt pedig szerintem két gombbal is tökéletesen meg lehet határozni. Van egy módválasztó gombunk, amin sportfelirat van, csak az árnyék miatt ez most nem látszik, ugyanis az autó három üzemmódban tud közlekedni, normál, sport és track módban, majd erről is kicsit később részletesebben. Itt pedig egy csipogót, meg még egy csipogót találhatunk, ugyanis az autó ettől a kategóriától nagyon szokatlanul egy high-end, majdnem audiofil igényeket is kielégítő fokál hangrendszerrel van felszerelve. Ez a két kis csipogó ennek a hangrendszernek a része. Nézzük, meddig pörög ez a 1,8 literes turbós motor, ami az autóban van. A fordulatszámmérő és a hivatalos adatok szerint is 7000-nél van az elektronikus leszabályzása. Egyébként
nem csak négyhengeres modern turbós mércével mérve is, nagyon jó hangja van, főleg a pilóta fülkéből belülről. Full ledes lámpák elől hátul, ez alap volt már ennél a modellnél. És akkor mindjárt el is indulunk erre a mért körre. Hátsó középmotoros, hátsó kerékhajtású sportautó 2017 márciusában a 87. Genfi Nemzetközi Motorshow-n mutatta be az Alpine. Kicsi, kompakt és alacsony tömegközéppontú autó. Egyébként olyannyira pici, hogy a korabeli negyedik generációs Renault Clio háromajtós változatánál csak 116 mm-rel hosszabb és 66 mm-rel szélesebb, viszont 17 centivel rövidebb a tengelytávja, és majdnem 20 centivel alacsonyabb, ez mondjuk érthető, hiszen egy sportkupéről van szó. Nem ez az autó volt az első olyan jármű, ami az eredeti A110 Alpine utánérzése, ugyanis 2012-ben elnézést az eredeti autó 50. évfordulójára már készített az Alpine a Renault-val közösen, illetve hát ott a Renault-nak azért nagyobb beleszólása volt a dologba, egy, hát, koncepció versenyautót Alpine A110-50 típusjelzéssel. Az egy 3,5 literes V6-os szívómotorral rendelkező versenyautó volt, 395 lóerős teljesítménnyel és 880 kilós tömeggel. Az egy nagyszerű és szép tisztelgés volt a kerek évforduló előtt, azonban néhány évvel később úgy gondolta a cég, mármint az Alpine, hogy ideje lenne egy sorozatgyártásba is küldhető hasonló kategóriájú és 21. századi mértékkel ugyanúgy kinéző autót is előállítani. Ezzel a már említett Anthony Villont bízták meg, aki akkor az Alpine fő dizájnere volt, illetve a mai napig is az. Ő pedig a kis csoportját, a kis dizájner csoportját elvitte egy múzeumba, ahol eredeti A110-es is látható volt, és arra kérte minden tagját a dizájner csoportjának, hogy mindenki csak az autó kinézete alapján rajzoljon egy modernkori megfelelőt. Nos hát, egy-egy üres papírlappal és néhány ceruza vonással indult tehát ennek az autónak a története, amiben most ülünk. Az Alpine egyik vezetőjének is volt egy olyan nyilatkozata később, mikor már elkészült az autó és bemutatták a már említett Genfi nemzetközi autószalonon, hogy ez egy igazi álom és nem klisé ez a mondat, mármint ez egy igazi álom a tervezőknek és a mérnököknek ez a jármű, ugyanis mindenki szabad kezet kapott, ami adott volt az a Renault által biztosított 1,8 literes turbós benzinmotor, illetve volt egy olyan kritérium, vagy feltétele a cégnek, hogy ne legyen nagyobb tömegű az autó, mint 1100 kg, ez többé-kevésbé sikerült, és aztán teljesíteni. Teljesen alumíniumból készült ez az új Alpine A110, és kettős keresztlengőkaros futóművet kapott elő és hátul is, például a korabeli nagy vetélytársát, a 718-as Porsche Caymant ezzel már meg is előzte, hiszen ott megfelzon rugóstagos felfüggesztés van az autó alatt. Mind a négy féktárcsája 320 mm-es, elől kettő, hátul pedig egy dugattyús féknyergekkel, ez kevésnek tűnhet mai modern korban, de ez az autó mindössze 248 lóerős, és a tömege is ennek a konkrét Premier Edition példánynak 1103 kg. Nyilván nincs szükség akkora fékező erőre, mint néhány száz lóerővel és néhány száz kilóval nagyobb teljesítmény, illetve tömeg esetén. Olyannyira komolyan vették a súlycsökkentést, hogy már ez a fékeknél is jelentkezik, ugyanis a kézi fék a hátsó féknyergekbe van integrálva. Mai modern autógyártásban az a jellemző, hogy a hátsó tárcsafékek közepe tulajdonképpen egy fék dob, és az maga a kézi fék, illetve abba építik bele a hagyományos kézi féket. Itt azonban ezt így oldotta meg a cég, hogy a hátsó féknyergekben van a kézi fékrendszer is. Egyébként egy nagyon modern és gazdagon felszerelt autó, a motorja például az Euro 6B követelményeket is teljesíti.
és található a járműben elektronikus vészfékasszisztens, sebességhatárolós tempomat, hegymenet elindulás segítő, stabilitás ellenőrző rendszer, automata klíma, 7-szoros központi kijelző, telefontükrözéssel, Bluetooth-szal, USB csatlakozással, és itt jön az, amit mondtam, hogy nem csak ezekre lehet használni, ugyanis van benne egy telemetriai rendszer is, ami az autó működésének a legkülönfélébb adatait nagyon vizuális és érzékelhető módon tudja kivetíteni a pilóta számára, különböző hőmérsékletek, fordulatszám adatok, gyorsulás adatok, van rajta kör, időmérő, több split lehetőséget tartalmazó stopperóra is. Szóval egy teljesen mai igényeknek megfelelő sportautó, ám ezzel együtt mégis képes arra a pálya teljesítményre, amire az elődje is képes volt. Hogy miért? Például a futóműrendszerről már beszéltem. Ez a Stability Control System, vagyis stabilitás ellenőrző rendszere, az három üzemmódos. Normál, sport és track üzemmódokban használható. Ezeknek a változtatgatása, a gázreakciót, a kormányszervó rásegítést, a sebességfokozatok kapcsolási idejét, a kipufogó hangját és a stability control beavatkozásának a szintjét tudja módosítani, és a hátsó féke segítségével még torque vectoringozni is tud a meghajtott kerekeken. A motorja a TCE M5P, ez a Renault M motor családjához tartozik, illetve ez már egy Renault Nissan fejlesztés, ez az M motor család. Ezek alumínium blokkos és hengerfejes, dupla vezérműtengelyes, négy szelepes, változó szelepvezérléses, közvetlen befecskendezéses motorok. Ez a konkrét példány Twin Scroll turbót is kapott, tehát két-két hengerenként külön-külön jön a kipufogó gáz a turbóra, így folyamatosabb a kipufogó gáz ellátása, tehát a meghajtása. 1797 köbcentis gyári adat szerint, az Alpine katalógusában pedig 1798 köbcentit írnak, érdekes. A hengerűrtartalma 248 lóerőre képes, 6000-es fordulaton is 320 Nm a teljes maximális nyomatéka, és ezt 2000 és 5000 fordulat között folyamatosan képes leadni. A leszabályzása pedig 7000-nél van, de ezt már láthattuk. Az automata váltója pedig a Getrag 7 DCT 300. Ez 2012-től gyártja a Getrag. Ez egy 7 sebességes dupla kuplungos szerkezet, elektromechanikus a fokozatmozgatása és elektrohidraulikus a kuplung mozgatása. Start-stop funkcióra és vitorlázó üzemmódra is képes, és 65 kg mindössze a tömege. És így könnyebb az autó, mintha manuális váltóval szerelték volna, mert a manuális váltónak a különböző szerelékei, meg a kardán alagút kialakítása annyival megnövelték volna a tömeget, hogy ez így egyszerűbb. És egyébként jobb is, hiszen nagyon gyors a kapcsolhatósága, kiválóan van kitalálva ez a Getrag szerkezet. Eredetileg egyébként 300 Nm teljesítő képessége ennek a váltónak, de az autó, mivel 320 Nm max forgatónyomatékkal rendelkezik, ezért az Alpine átdolgozta egy kicsit ezt a váltót. A következő egyel nagyobb Getrag váltót már nem akarták beletenni, mert annak túl nagy lett volna a tömege. Így ezzel a megoldással élt a cég. Ennek az új A110-esnek a vezethetősége, a pályán való viselkedése mindenhol osztatlan elismerést aratott, ahol csak kipróbálták, a Top Gear-től a Road and Track-en keresztül a Car and Driver-ig bezárólag mindenhol imádták ezt a járművet, és én is nagyon-nagyon szerettem ezt a kört, illetve ezt a vezetést itt a virtuális Nordschleife-n, a játékon keresztül a konzolunk segítségével. Nagyszerű viselkedésű, kiválóan irányítható, igazi, ízig-vérig sportautó, tökéletes mértékben sikerült átörökíteni a hőskor egyik kiemelkedő autójának, az eredeti A110-esnek mindenféle sport, illetve mondjuk úgy, hogy verseny genetikáját. Ez a futómű, ami ez alatt az autó alatt van, ez a tömegközéppont, ez a motor elhelyezés, ez a motor és ez a váltó így együtt egy kivételesen, kedvezően irányítható, nagyszerű élményeket okozó sportautót eredményezett.
Úgyhogy innen is hatalmas gratuláció az Alpine tervezőgárdájának és mérnökeinek. Valamint köszönjük a Renault-nak is ezt a kiváló kis 1.8-as turbomotort. Én nagyon élveztem ezt a kört ma is. Köszönjük, hogy megnéztétek a videót, remélem, hogy tetszett. Látogassatok el a Zöld Pokol Facebook oldalára is, lájkoljátok, ha tetszik, csekkoljátok le a YouTube csatornát, iratkozzatok rá fel és nézzétek meg a régebbi Zöld Pokol részeket. Annyit ígérhetek, hogy jövő szombaton ismét egy érdekes és különleges sportautóval jövök. Sziasztok! Thank you.